Hát sziasztok! Eljöttem egy újabb vloggal. Eljöttünk Danival helyet mászni. Első nap itt felmint az Ostvárra, második nap meg valahol Riszire. Na úgy néz ki, hogy feljöttünk. Szerencsénk legyen. Szia Dani! Megnézzük azt, hogy fel lehet venni. És holnap megyünk a Riszire. Ott. Riszi, ott a Poprádiszó. Aztán ja. Ott a Lomnici sípálya. Vagy Lomnici, hülye vagyok, Csorbató. Mindegy. Na feljebb jöttünk. 2100 méteren vagyunk körülbelül. Ott egy 100 méteres szakadék, én éppen iszok. Fasza, nagyon jó. Szép kilátás. Itt vagyunk fönt. Ma be kell töltöznünk, Dani és én is beöltöztem, mert egyszerűen itt ilyen mínusz 10 fokos szelek vannak, de nem nagyon akarok fotózni, mert van, úgyhogy majd folytatom, hogyha lettebbé vagyunk. Hello! Dani, mit csinálsz? Dani, jött? Azért nem mondom, hogy rossz. Dani éppen azt hiszi, hogy hol voltunk, de 2200 körül voltunk. 2100. Nem is fúj a szél, azt mondják. Na, úgy néz ki, hogy onnan jöttünk. Én sem nem látni amúgy, de azon túl. Van Dani. Jövünk már lefele. Ahol ott voltunk el a picsába, ott arrébb. Ja. Na már jövünk lefele. Utolsó méterek. Utolsó pár 10 méterek. Már jövünk le, jó ideje. Megyünk a szálláshoz itt a piros túraúton. És körülbelül ennyi az egész. Na, csak leértünk első napról, és nagyon boldog vagyok, és ennyi. Vlogba videó. Kell videó a vlogba. Vannak a cipők, cicpők. Ott egy Dani cipő. Nézzétek csak milyen menő. Itt van a fél lyukam. Ott van egy ilyen lyuk. Kilátás. Hát itt vagyunk a második nappal. Már feljöttünk ide a Popráditóhoz, megyünk fel ugye a Riszire. Csak kicsit esett az eső, meg hős is van, úgyhogy picit pihenünk. Eljöttünk. Ott a medvékház. Ennyi. Nem megyek tovább. Vége van.
Na. Ta temperatura nie zachęca do dotykania. Hát én elindultam, nem mentem fel a tetőre, csak a Szczęście menedékházig, de daleko się nie po... jövő héten, vagy mikor jövünk majd vissza, vagy valamikor visszajövünk és megint semmiek. Nekem nem tetszett ez az időjárás, szóval csak menedékházig mentem fel, Dani felment. Szczerze to jest aż dziwne, że tutaj łańcuch się da. Én ilyen időben nem nagyon akartam felmenni. Itt éppen eszok banánot. És el vagyok. 10 perc alatt, vagy 20 ide. Kevesebb volt. Itt van Dani. Ők még mindig átjogok ázva mindenhol kívül. És felvettem 2 kabátot, így jó. Ott most akkor egy kis vizicske. Kofola van benne. Kofola? 10 éves van benne. Ez kifejezetten. Mit szopas? Éppen eszünk. Mi? Bevert? Italból. Tropikál. Tropikálból. Bányos. Na, úgy néz ki, hogy meg vagyunk a utunkkal. Amúgy jó volt. Időjárás kicsit ellenünk volt. De jó volt. Milyen volt, Dani? Igen, jó volt.